A farkas nem táplálkozik a halottból, sem emberből, sem állatból. A becsülete erősebb az éhségnél, mert egy olyan ősi törvény vezérli, amely egyidős magával az erdővel. Csak egyszer szeret, és ha szeret, az örökké szól. Sosem árulja el a vérkötelékét, és nem keres új társat. Ha a szerelem véget ér, a magáncsendjét választja. Ismeri a kölykeit, és odaadóan védi őket. Amikor a szülei megöregszenek, visszatér hozzájuk, ételt visz nekik. Tiszteletet és hűséget a halálban is megőrzi a méltóságát. Ha megsebzed, a farkas a szemedbe néz, gyűlölet és félelem nélkül egészen addig, míg az élet el nem hagyja. Mély és ősi intelligencia lakik benne, több, mint a legjobban idomított kutyában, de soha senki nem tudja megszelidíteni. Sem póráz, sem fenyegetés nem törheti meg a szabadságát, a meg nem hajló lelkét. Sokan gonosznak nevezik, pedig gyakran csak azt nem értjük, amitől félünk. A farkas nem kegyetlenség, a farkas igazság, a farkas természet, a farkas szabadság. Köszönöm szépen a figyelmet, és ha több ilyen videót szeretnétek, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel. Szerintem ez egy elgondolkodtató kis történet, jellemzés a farkas ősi létéről, úgyhogy köszönöm szépen. Sziasztok!